emlékezés halottainkra micvá. Beszéljél úgy, apukám, hogy megértsem én. Megmondtam már, a gyerek is beszaladt a házba. Semmi baja. Menjünk gyorsan. Ne szállj ki, apa. A gyűlölet néha, mint a tűz a szalmakazalba hirtelen kaplányra. Senki sem érti. Valóban próbálni szeretnék, tehát aki azért jött, hogy esetleg ezt a darabot most megnézi ingyen, előre mondom, hogy az csalók fog. Akit most láttak a színpadon, ő Morvai Imre, az előadás ingyen. Már megérte. Lehet, hogy nem is nekünk a szerepelni, nem? Rét nekünk a haza, földjében halottaink élnek. Mint humusz táplálják a fák zöldjét. Azt kéne még, hogy valahogy a vezetést úgy érzékeltetni... Elfelejtettem sebességvel. Hát az egy dolog. Néha, mint hogyha valamire kéne figyelned vezetés közben. Isten van jelen itt. Csak gondoljatok rá, mindig erősen, hogy mit akar tőlünk, mert ő, ha vezet bennünket, baj sosem érhet. Maga meg! Csak erre jártam, mint turista. Kicsit eltévedtem, és egy mellékútra jutottam. Egy szádik sírját keresem. Egy bölcsét. Értem már. Pedig nem is nagy az orra. Az isteneknek, ha úgy tetszik, megalázzák az embert. És a szégyen a nevét beleírja a hírekbe. A hírek után meg harsog a reklám.